Mutatok néhány táblát. Hogyha ilyet lát az úton, azt szeretném tudni, mit csinál. Például, ha ezt a táblát látja, mit kell csinálnia? Hát, olyan fordalmas úton leállott. Vagy félreállott, megáll a félre, megvárom, hogy jármű elmenni, utána fölül. Ha ezt látja, akkor mit csinál? Tomplámpánál megállott, Ez stoplámpa? annyira nem értett annyira hozzá. Ezt a táblát, hogyha látja az út Igen. szélén, akkor mit csinál? Csak megállott, nem szabad behajtani, nem mit rá. Ez azt jelenti, hogy nem Ah, szabad behajtani? Nem szabad behajtani. Na most, hogyha ezt a táblát látja egy út elején, akkor mit csinál? Attól meg tud állni. Meg kell állni? Meg tud állni, ha olyan veszély van, hogy nem bír kerülni. És hogyha semmi nem jön, csak ezt a táblát Attól látja, miért, hogy egyenesen? megy tovább? Megy tovább. Szóval ettől a táblától tovább megy. Ettől a táblátom nem megy tovább, ha látom akadály van. Tehát ha jön egy autó, akkor nem megy tovább, ha nem jön, akkor megy tovább. Félreállott, aztán megáll. Na most, hogyha egy ilyen tábla van mondjuk, akkor mit tetszik csinálni? Azt nem tudom, mit jelent. Nem tetszik. Nem tudom. Amit nem tudok, nem.